Vagy nem is tudod használni. Ez a legjobb, amikor egy videót után fordítani. Nem normális. Mert nem ért hozzá. Nem vagy normális. Hülye vagy, sötét van. Hadd sejtek el. Álljuk hatalmas balhét, ma éjjel a játszó. Halálom álljon, ezt felejtsd. Gazdáját is venni róla, rajta legyen. Mondjad, László, mondjad. Láncolt anyáddal jártam, és letekertem. Süti! Nézd!